Sziasztok, én Zsolti vagyok. Sziasztok, én Dávid vagyok. És ez itt egy unboxing videó lesz, amelyben ki fogunk bontani egy csomagot. Ez lenne a kis csomagunk. Na, Dávid meg is kezdi. Addig én mesélek. Az elmúlt 2 hétben nem volt ugyebár videó. Ennek az az egyszerű oka, hogy a monitorunk az úgy bemondta az unalmast, magyarul tönkrement. Úgyhogy rendeltünk egy monitort, csak ez csúszott egy kicsit, mert mindig elfelejtettük. De most végre megvan, és innentől kezdve lesznek újabb videók. A csatornán. A csatornán. Szóval lássuk is a gyönyörűséget, ugyebár használati. Ez nem kell nekünk. Igen, mert mi profik vagyunk majd be. Itt akkor én egy olyan segítséget kérnék, hogy segít. Láttam. Ugyebár hát kapunk hozzá Ez lesz a nyaka, nem? egy Nyak. tartót, Az a nyaka. ilyen tartót. Azt hagyjuk. Fogom a doboz, hogy Itt A a talpa. talpa. össze is fogjuk szerelni, nem? De ezen összeszereljük persze. Mint a mikrofont. Mint a mikrofont, igen. Az is itt van amúgy velünk, most azzal lesz, azért Na. ilyen jó a hang. Azért lesz jó. Ó, igen, szépen le van ragasztva, ezt hagyjuk is szerintem Igen. előre. Itt a talpunk, ezen fog állni a monitorunk. Fél, szerintem én ide rakom őket az asztalra, aztán úgy jobban elfér. Ahogy jól érzed, kapunk hozzá egy tápkábelt. Egy sima egyszerű konnektor vagy dughatós tápkábel. Aztán mi van itt? Sok minden. Nem annyira. Egy használati utasítás, ami nem hiszem, hogy kelleni fog, ezt elteheted. És akkor... Értek fogok. Óvatosba Zsolti. Ezt ledobjuk. Tudom, nem tört el Igen. semmi. Kapunk hozzá egy... Még egy konnektor? Még egyet, de ez nem tudom, hogy milyen. Ez kétféle kábel, ez valami másik konnektorhoz lehet. Hát megmutatom. Ugye az előző az a hagyományos konnektoros megoldás. Ez meg egy ilyen. Csak valakinek ilyen a Ilyen nagyon konnektor. érdekes. Hadd nézzem meg. Na, tudom mi ez. Itt a... Harmadik. Mi kis? VGA kábelünk. Ez mire is jó? Meséld el nekik, A mert kép. én Ettől kapja a Ja. képet. És küldtek valami vackot, nem tudom, hogy mit Ja, csinál. az nem tudom, azt hiszem vissza is küldhetjük. Küldtek valami ajándékot nekik, hát mi Na megértem, ja. hogy tudják. Szerintem ezt vissza is küldjük, ez valami téves áru. Aha. Valaki meg ott várja, hogy végül megkapja már. Au. Kapjuk egy kedves. Ez nem tudom, micsoda. Nincs. Pillanat. Megnézzük azért azt, hogy lehet, hogy visszaküldjük, lehet, hogy nem. A tévé. Szóval amikor megrendeltük ezt a tévét, gyerekek? Ja, ez nem is tévé volt, ez monitor. Most összetaperászom. Új lenyomatos lesz. Ja, tudják, hogy amilyen, én is meg fogom írni ott. Azt van. nézzétek. Ez De gyönyörű. gyönyörű. Ez élőben, ezt nem lehet átadni. Ez gyönyörű. Hadd nézzem meg. Bocsánat, hogy megunk szeppenbe, de rég volt a kezünkben, vagy soha új monitor. Az igen. Tessék, mondom neked is. Azt de jó. Aha. Ezt nem kapod meg, ez csak az enyém még. Ez tök jó. Ez nagyon jó. Na jó van, akkor kezdjük el szerintem összeszerelni. Jó. Ezt hova tegyem addig? Ezt addig oda lerakom? Dávid, ezt kell összeszerelni, tehát ezt Tudom. sehol ne vidd el. Nem miért? Hát, mert ezt kell összeszerelni. Ezt Ezt ide így miért? bele kéne vinni. Nem ide valami csavarós fül. Nem jár hozzá csavarós fül. Lehetséges. Ez biztos, hogy a monitorba fog menni. Az? Ide. Nézd ide. Na, Ó, most egy olyan segítség kéne, hogy te tartod így oldalra, hogy ők is lássák. én felállok ahhoz, most engem nem fogtok látni. Nem baj az. Most nem Az a tudom, lényeg, most a monitor a lényeg, nem is én. Megfogjuk. Ennyi be kell akadnia és kész. Várjatok. Próbálok minél kevesebbet takarni, de most... Szerintem ez ennyi. Mert beakad, és tulajdonképpen akkor ott is marad, csak nagyon erősen lehet kihúzni. Akkor van egy talpunk. Itt kell alul megcsavarni. Kérlek csavarozom. Vagy becsavarom kézzel. Jó. Nem tenném én le a helyedbe a képernyőjére. Tartsad. Tartom, nem Ja, jó, tudom. jó, jó.
Jó. És, ez lejött, várjál, először beszerelem ezt. Na várjál. Én leszedem ezt a védőt. Jó, szerintem le is kéne. Na, most, hogy ez lekerült róla. Minden. De szép ez is. Ez Olyan is ilyen tiszta. gyönyörű fekete, nézzétek, tükröződik benne. Ez biztos nem minden. fogja átadódni, de úgy olyan gyönyörű tiszta. Szerintem át fog jönni, mert tükröződött. Szóval tükröződik, olyan szép fekete. És most itt berakjuk, és ezt be kell itt csavarni hátul egy csavarral, hogy ezt így becsavartuk úgy, ahogy. Biztos, hogy nem kell csavarhúzó. Majd megcsavarjuk videó után. Hidd el, egy ilyen fontos dolgot nem felejtünk el. Most Gyere, akkor emelt egy kicsit feljebb. Így kicsit így magad felé legyen a képernyő. Magad felé legyen a képernyő. Magad felé, azaz még emelt feljebb. Hogy tökéletesen lássák, ahogy megfogjuk. Oda. Én most jöttem rá, hogy nem kaptunk hozzá bubifóliát. Betoljuk, és akkor állítsd ezt így fel. Ez is öcsög. Jó az így. Engedd el? Szerintem nem kell dötyögnie. Nyilván nem stabil talapzaton van, hanem egy fa kartonon. De azért elötyög. A monitor, maga. Ez. Jó, meg lesz az oldal, hidd el nekem. Látod, hogyha nem csavarod be, nem lesz jó. De ez a talapzat, aznak semmi köze ehhez. Na, és akkor van egy ilyen gyönyörű monitorunk. Most szereltünk azt a ketten. Igen. Aha. Itt vannak a Kicsit előre dől. kábelek. Egy kicsit olyan a talaj is. Szerintem ezt majd lehet állítgatnunk, mert azt mondták, hogy van egy dőlésszöge. Ja. Na ja. Jó, ezt be lehet állítanunk. Ez így igazából egy ennyi. És akkor De ez nagyon fontos nekünk, mert így lesznek videók. Na szóval, ezeket majd be fogjuk már csak annyi kötni. lesz a dolgunk, hogy azzal pont nem. Ezeket majd be fogjuk kötni akkor. Kicsit feljebb, igen. Ezt. Igen. Mi a konnektor? Ugyebár ebből kapja az áramot, Ez meg a ebből másik. kapja a gépből a jelet, Ez meg és nem más tudjuk nem is micsoda. kell. Más nem, ja. Aki tudja, az leírhatja a kommentbe. Igazából két csatlakozó van rajta, van rajta ugyebár a tápkábelnek, meg a... Egy ilyen csatlakozó. Hát ugyebár... Most csak levertem a mikrofont. De amúgy pont megtartotta a combom. Combocska. Csatlakozója ennek ugyanaz, mint a tápkábelnek. Szóval, hogy semmi különbség a kettő Lehet, között. hogy már vannak ilyen konnektorok, és akkor abba lehet ezt bedobni. Ja. Megfosztjuk ezektől a kis védő cuccoktól. Tessék. Na. Most már jó. Ez itt mi lesz? Ez is gyönyörű szép fekete, olyan, mint a talapzata. Látjátok, csillog. Ott nézzétek azt a fényt, az végig megy rajta. Gyönyörű ez a monitor. Igen. Hát ha kimondtok ilyet a te nevedben is, én Várjál! Fordítsd meg egy picit. Mi van? Ja, ott is egy egy Itt is. felirat. Igen, az észreltől. Ez gyönyörű. már feljön. Kivitelezés. Az majd kérdéses, hogy működik is-e, de én egyelőre a kivitelezésre meg a kinézetre 10/10 adok. Én is. Semmi hibája idáig. Majd kiderül a közeljövőben is. Szóval akkor ezentúl majd várhatók tőlünk ismét gameplayek, mert ez a kis cuccos kellett hozzá, hogy lehessenek. És igazából én nem is húznám tovább a szót. Hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok. És iratkozzatok fel. Sziasztok! Sziasztok!